47 ország, közel 600 versenyzője lépett lőállásba a győri Európa-bajnokságon, ahol a felnőttek olimpiai kvótát is szerezhettek. A nyíregyházi színeket, amíg ifjúsági korú, a Gárdi Vilmos képviselte a juniorok mezőnyében. Veres Andrea tanítványa a légpisztoly 60 lövéses számában még küzdött az első világversenyükön szereplők lámpalázával, így a mezőny hátsó régiójában végzett. Egészen más eredménnyel zárult számára egy új szám, a vegyes páros viadala. Itt speciális a lebonyolítás, a döntőbe jutott 8 páros 4-4 párra osztják, aztán kieséses rendszer végén a két legjobb duó vívja a finálét. A Gárdi a hazai szövetség döntése alapján a legjobb juniorkorú női versenyzővel, a győri Major Veronikával alkotott egy párt. A fináléban az ifjúsági olimpiai bajnokot és világbajnokot felvonultató lengyel duó ellen hátrányból egyenlítve az utolsó jobb lövésekkel szerezte meg az aranyérmet a magyar páros. Az elődöntő vége utolsó lövéseinél kezdtem érezni, hogy nem vagyunk, ezt meg is nyerhetjük akár. Előtte, igazából a döntő előtt nagyon izgultam, de ott döntöttük el, hogy akkor mindent beleadunk, és tényleg kihozzuk a legjobbat. Az újdonsült Európa-bajnok edzője szerint a magyar páros nyugodtságának és a hazai környezet által biztosított hangulatnak köszönhető az aranyérem. Én úgy gondolom, hogy nagyon higgadtak voltak, nagyon rákészültünk erre a versenyszámra, és próbáltuk tényleg a maximumot kihozni belőlük. És amikor a gyerekekkel utána beszélgettem, akkor mondták, hogy egy óriási nagy dopingot adott nekik, hogy magyar közönség előtt lőhettek, és hát természetesen mindenki nekik szurkolt. Ez egy óriási nagy megtiszteltetés számunkra. Én úgy gondolom, hogy nagyon-nagyon sok gyereket fog ösztönözni arra, hogy dolgozzon, hogy kitartson, és hogy a lövésportot kipróbálja magát. A Gárdi Vilmos még 3 évig versenyezhet a juniorok mezőnyében. A lövészettel mindössze 3 évvel ezelőtt megismerkedő fiatalember idén szeretne kijutni a tűzfegyveres Európa-bajnokságra, valamint a pilzeni olimpiai reménységek versenyére. A távlati célok között pedig már megjelent a 2020-as Tokiói olimpiai részvétel kiharcolása is.